ismét egy magyar videó. Remélem ti is örültök neki, szóval ma is minkkel készültem nektek. Beszélni fogok közben, szóval szerintem nagyon hosszú lesz. Na de remélem élvezni fogjátok, szóval egy tavaszi, friss, üdes minkről van szó, amit itt láthatok most épp rajtam. Nagyon könnyű elkészíteni, úgy gondolom tényleg nagyon-nagyon jól mutat, nőies, szép. Nem túl sok, de épp mégis van valami ugye az arcunkon. Szóval remélem tetszeni fog nektek, és kezdjünk is neki. Elsősorban ugye alapozni fogunk, vagyis nem, egy primert fogok felvinni az arcomra, és ezt használom mostanában, a Nivea Men Aftershave balzsamot. Lehet, hogy furcsáljátok egy picit, igaz, furcsa is, de nagyon jól működik, szóval mindenképp ajánlom figyelmetekbe. És ezt egy picit ebből ugye felviszünk a bőrünkre. Egyébként nincs abszolút semmi a bőrömön, vízzel megmostam, és ennyi volt az egész reggeli rutinom. Szóval ezt alaposan belemasszírozzuk az arcbőrünkbe, picit ugye férfias illata van, ragacsos hatású, vagy ragacsos érzést kelt, ami jó, mert ezáltal ugye majd az alapozónk is hozzá fog jól tapadni. Ezt a két alapozót használom a L'Oréal-tól, össze fogom őket keverni, az egyik sötétebb, a másik világosabb, ez a L'Oréal True Match, ez Golden Beige, ez pedig, mi is a neve? Igen, Ivory Rose, szóval több a világosból és kevesebb a sötétebből, és így lesz a tökéletes szín. És ezt egy vizes vagy nedves beauty blenderrel fogom beledolgozni aztán a bőrömbe. Nagyon szeretem a beauty blendert, mert tényleg egy olcsó megoldás, hát ahhoz képest olcsó megoldás, és nagyon-nagyon jól eldolgozza az alapozót. Imádom tényleg. Úgy látom, hogy picit világosabb, mint kellene, úgyhogy még teszek a sötétebbikből. Szeretem ezt az alapozó kombinációt, ezt a True Match-et, mert vizes bázisú egyébként, tehát folyékony alapozóról beszélünk, és ezáltal ugye nem terheli meg a bőrt, de mégis nagyon-nagyon jól fed. Ezt nagyon szeretem benne. Hosszú videó lesz, úgy érzem, mert beszélek is közben is. Hát ha már láttátok a videóimat, akkor tudjátok, hogy nem keveset, de megpróbálom ugye egy picit felpörgetni az eseményeket itt-ott, hogy ne kelljen itt ülni 20 órát velem, mert az már nem jó. A Catrice Camouflage Cream Concealer-t használom, ami így néz ki. Ez 020 Light Beige, és ezt én Müllerből vásárolom, tehát ez elérhető mindenki számára. És egy Sigma ecsettel, a Large Shader i60 ecsettel fogom ezt most a szemem alá felvinni, de csak tényleg pont ide a kis karikáimra. És ugye ez világosabb, mint az alapozóm színe, így hát eltünteti a karikáimat. De ez csak az első lépés. Meglátjátok mindjárt, mit szoktam még használni, szóval csak egy picit épp hogy. Szóval ha ezzel meg vagyunk, akkor használom ezt a kettő kombinációját. Lássátok! Szóval a Maybelline Instant Age Rewind Concealer, ami nem hiszem, hogy kapható Magyarországon, én legalábbis még nem láttam, illetve a 17 Ideal Covered. Ezt a kettőt szoktam még felvinni, és ezt egy úgymond háromszög alakban, tehát láthatjátok, hogy itt van a kis háromszögünk. Szóval világosabbá teszi ezt a területet, és ezáltal üdébbnek fog mutatni az arcunk. Tehát ez a terület itt mindig világosabb kell, hogy legyen, legalábbis én úgy szeretem, tehát világosabb kell, hogy legyen, mint az arcot többi része, illetve ide is teszünk egy picit. Nem sokkal kell világosabb legyen, mert az már feltűnő, de egy-két árnyalattal jó. És akkor még a másikból is teszünk, ez sokkal világosabb. Teszünk épp egy picit. Egyébként mindkettő nagyon jól fed, de nem látszik, hogy ott van a bőrön. És ugyanúgy csak a beauty blenderemmel fogom ezt eldolgozni. Pici ütögető mozdulatokat csinálok, mint láthatjátok, és ezt szépen eldolgozom. És sokszor ugye fel is húzom a halántékom felé. A Beauty Blender azért is jó, mert ugye felveszi a plusz terméket, tehát
tényleg annyi fog maradni a bőrünkön, amennyi szükséges, és ezt nagyon szeretem benne. Ha ez megvan, akkor fixálnunk kell púderrel, és én csak ezt a részt szoktam fixálni, tehát a szemem alatt, az orromat, és picit talán ezt a részt is szoktam fixálni, de a többi területre nem fogok púdert felvinni. Szóval a Beauty Blender, amúgy nem így kell ezt csinálni, de én így szoktam mostanában a Beauty Blendert, ugye beleviszem a kis púderembe, és szépen fixálom a szem alatti részt. Így ezzel meg is vagyunk, az alap kész van. Általában ilyenkor egyébként a szememet szoktam megcsinálni, de most muszáj szemöldököt készítenem magamnak, mert láthatjátok, vékonyka. Egyébként már ez elég jól néz ki, nem tudom, növekszik, vagy gyarapodik, mit csinál. Ez még nagyon picike és vékonyka. Kihúztam, amikor 14 éves voltam, mert akkor az volt a divat, ugye minél vékonyabb szemöldök is. Undorítóan néztem ki, csak szólok. Anastasia Beverly Hills termékét használom, ami egy ilyen kis pasztás, krémes dolog. Ez a blond árnyalatban van, tehát szőkéknek való, és ezzel az ecsettel, ami egy Sigma ecset, Sigma I65, ami picike, láthatjátok, ezzel nem látjátok, itt láthatjátok, ezzel fogom ugye a szemöldökömet kihúzni. Ezt fixálni szoktam egy átlátszó kis zsellével, ami ugyancsak szemöldökre való, ez is Anastasia Beverly Hills, és ez nagyon-nagyon jó olyan szempontból, hogy ugye még át is fésüljük vele a szemöldökünket, de ugyanakkor ez a zsellé ugye fixálni fogja, és az amúgy is már vízálló terméket egyébként még tartósabbá teszi. Először egy primert fogunk felvinni, és én a MAC-től használom a Paint Potot Painterly színben. Szóval csak simán ugye ebből a kis krémes primerből felviszek egy keveset a szemhéjamra, és aztán kezdhetjük is. Ma egy ilyen, ahogyan azt már mondtam, friss, picit csillogó, de nem túl feltűnő sminket szeretnék készíteni, és ehhez a Lorac Unzipped palettát fogom használni, ami így néz ki. Nagyon szeretem ezt, nagyon szép, és ezt fogom felvinni először is a szemhéjamra. Picit ütögető mozdulatokat alkalmazok. Rendben, meg is vagyunk, és akkor most egy satírozó ecsetet fogok használni. Ez a kedvencem a Sigmától, az I25, és ugyancsak ezt az árnyalatot fogom felvinni, és eldolgozom szépen ezt a bronzos szemhéjpúdert, és ugye viszek belőle picit fentebb is. Milyenek a nevem, ezt nem tudom magyarul, vagy angolul crease, ugye, ez a rész itt. Nem tudom, hogy hogyan van ez magyarul. Tehát ahogyan azt láthatjátok, nem csinálok más, csak ilyen pici kis körkörös mozdulatokat, és ezáltal szépen eldolgozott lesz majd a szemhéjpúder, és egy olyan smoky, füstös hatást fogunk ezzel elérni. Ezzel meg is vagyunk. Ilyenkor általában veszek egy nagyobb satírozó ecsetet is, ez is a Sigmától van, ez pedig a Sigma E40, vagy I40, és ugyancsak ezt az árnyalatot használva még egyszer átmegyek így az egészen, és ez ugye segít abban, hogy picit sem legyen ugye foltos, vagy nem egyenletes a szemhéjpúder, és akkor ezzel végeztünk is. A vízvonalunkra, azt hiszem, annak úgy mondják, ezt fogom felvinni, ami a Zoevától van, Graphic Eyes Myth színben. Ez egy nagyon-nagyon szép rose gold árnyalatú szemceruza, és vízálló, szóval ilyen szempontból nagyon jó, és ezt ide fogom felvinni, és ez ad nekünk egy ilyen picit csillogós effektust, vagy effektet, ami nekem nagyon tetszik.
Ugyancsak ezt fogom alkalmazni ide. Ezáltal egy ilyen highlighted sminket kapunk. Ez ugye adja meg a frissességét és az úgymond üde kinézetét a sminkünknek. A következő lépés az ugye a szempillaspirál, ami ez az én kedvencem jelen pillanatban, a L'Oréal Miss Manga, tényleg nagyon-nagyon szeretem és mindig ezt használom. Egy kis bronzosító következik, és ezt használom jelen pillanatban a Milani-tól. Nagyon-nagyon szeretem, a picit aranyozott, tehát aranycsillámocskákat tartalmaz, vagy aranyfényt, inkább úgy mondom, mert ezek semmiféleképp nem csillámok, és ezt fogom felvinni ezzel a Sigma ecsettel, ami Sigma F30. És a Milaninak van magyar webshopja, tehát nyugodtan tudtok rendelni. Mindenféle más termékeik is ott vannak ugye a webshopban, és nagyon-nagyon tetszik minden. Akarok majd egy jó kis pirosítót tőlük. Vannak liquid lipstickjeik is, ugye. Ajánlom figyelmetekbe. Micsoda kis rakoncátlan hajak. És ugyancsak a bronzerből szoktam vinni egy picit fel ide, a homlokunkra, vagy ugye a hajvonalra. Ez is egy jó kis effektust fog nekünk adni. Ezt akkor ajánlom inkább, hogyha nem túl pici ugye a homlokotok. Hogyha a homlokotok picike, akkor semmiféleképp ne vigyetek fel ilyet, mert akkor még kisebbé fogja ezt tenni. Hogyha a homlokotok nagyobbnak látjátok, akkor ebből többet is lehet felvinni, és akkor ez úgymond kicsinyíteni fogja, tehát azt a hatást fogja kelteni. Jó, ezzel szerintem meg is vagyunk. Rendben, most akkor jöhet a pirosító. Úgy érzem, hogy amikor egy ilyen üde, friss, tavaszias sminket készítek, akkor mindig ugye jó kis pirosított arcot szeretnék. Nem tudom, nem szeretek spórolni ilyenkor a pirosítóval, mert az úgy ad nekünk egy kis, szerintem üdehatást, friss üdehatást, és ezt fogom használni ma a Kikótól, így néz ki. Nagyon jó kis csomagolás. Tribal Soul Baked Blush Wild Mauve az a neve, és egy ilyen rózsaszínes, picit csillogós pirosítóról van szó, és ezt pedig egy ilyen ecsettel fogom felvinni a Sigmától, ez pedig a Sigma Dual Fiber F50, nagyon szeretem ezt pirosítónak, hisz ugye pont annyi terméket vesz fel ez az ecset, amennyi nekünk kell ide, és ugye simán, és mosolyogni szoktam ilyenkor, mert így látjuk a kis almácskáinkat, és akkor könnyebb felvinni a pirosítót. Aztán a rúzs előtt még amit tennünk kell, az egy kis highlighter. Ezt fogom ma használni a Kikótól. Ez Kiko Shimmering Highlighter Stick, tehát ez egy krémes termék, amit csak úgy simán vagy ujjal, vagy én csak így szoktam, tehát egy csíkot húzok vele ide, illetve a másik oldalamra is. Tehát ez pont a csontunkra kell, hogy kerüljön, és akkor ezzel a kis ecsettel, a Zoeva ecset, Lux Face Focus, szépen eldolgozom ezt pici mozdulatokkal, de egyébként ugye ujjal is nagyon-nagyon jól el lehet ezt dolgozni, és akkor ez pedig egy ilyen finom nőies csillogást fog adni a bőrötöknek, ami szerintem tavaszias sminkhez mindenképp szükséges, és ugye nagyon jól fog mutatni a szemen lévő kis csillogással. Szerintem nagyon jól látszik. Mindenképp jól el kell ezt dolgozni, tehát nem maradjon semmiféleképp ott egy ilyen csík. Nagyon fontos. Ugyancsak ebből szoktam egy picit felvinni az orrom hegyére. És egy pici kerüljön erre a részre is.
ez ugye meg fogja nagyobbítani picit az ajkaitokat, legalábbis azt a hatást fogja kelteni természetesen. Jó, és most jöhet ugye a rúzs, vagy hát nem is rúzs, mert ez egy Color Boost a Bourjois-tól, nemrég vásároltam a DM-ben. Nagyon-nagyon megtetszett a színe, illetve ugye a hatás, amit ad, hisz egy nagyon természetes színt fog adni az ajkainknak, ugyanakkor van benne egy pici fény, egy pici csillogás. Nagyon szeretem, imádom. Hidratált lesz tőle majd az ajkunk, és tényleg nagyon-nagyon jól tart. Bele is lehet dolgozni ezt az ajkaitokba, ugye az ujjatokkal. És akkor még természetesebbnek fog tűnni. Szóval ennyi lett volna mára, köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót. Remélem tetszett, kérnék szépen egy lájkot, hogyha igen, az nagyon sokat számít nekem, illetve fel tudok iratkozni a csatornámra odalent a subscribe gombocskával, hogy legyen még több magyar videó. Mit szeretem volna még mondani? Igen, kérnék szépen kommentben véleményeket, illetve szeretném, ha megosztanátok velem azt, hogy mi a ti kedvenc sminketek így tavasszal, mi az, amit el szoktatok készíteni, hát ha tudunk adni egymásnak egy-két jó tippet. Köszönöm szépen még egyszer, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!